Hol volt, hol nem volt, 7 országon is túl, volt egyszer egy szép puszta, picit szemet szúr. Aki odajött, az tudta, mi a dolga, volt, aki működtette, volt, aki fenntartotta. Jó fenntartó vagy-e? A szereped eldőlhet. De voltak, akik tudták, nem mi szültük őket. A belépés szabályozott volt, az érkezés dokumentált. A rendszer működéséhez ne legyél illuminált. De egy kis idő után a mezőgazdasági jelleg megsínlette hírnevét, de úgy nagyon tényleg. Egyre nehezebb volt elmondani ugyanazt a mondatot, sajtótermékek írták a következő rovatot. Papíron még működött, szóban már nem hiszem. Hát a lónak a facát egy mezőgazdasági üzem, de addigra már mindegy volt, mert az, aki kérdezett, lejáratások hadaival lett szennyezett. Mások azt rebegték, minden el lesz rendezve, még a gondolatot is, mindet feljegyezték. Várunk hát téged is erre a szép pusztára, betanítunk erre a csodás munkára. Érkezz gyorsan, míg a nap felragyog. Mivel jössz? Gondolom nem gyalog.